Sziasztok, ismét itt vagyok. Black Torchlight. Megnézem a netet, hát ha van valaki sem. Van. Na mindegy, menjünk, aztán nézzük meg, hogy ők mit és hogy nyomják. Ha esetleg bár 24. Most sokkal. Lesz, ami lesz. Most a mor fejeztem be. Egy cuccom az van. Ja, már tudom, beugrott, hogy ott voltam a küldetésnél. Ott a háznál, hogy mi volt ez. Mennyi post vettem, hogy ezt. Ez mondjuk jó. Elég hülye néz ki. Azt hiszem mondtam az előző részben, hogy ezt a diálat megmutatom. Nagyon jó lesz. És most ilyen... ezt nem is tudom mi ez. A hosszú vagy nem tudom mi ez. A hosszú szerűség. Nem ide. Ide. Van, amit vele tudom tenni. Nincs. Ide van itt egy gyűrű. Nem. Nem tudom beletenni. Ahol nem teszi bele. Ez az jó, hogy jó lesz ez így. Hajrá! Viszont itt közben rájöttem, hogy... ja, mert most új a térkép is. Szuper. Itt közben rájöttem, hogy nem így kéne, hanem visszamegyek. És a városból megyek oda. Most így útközben rájöttem. Ez az. Jézus, már 3 van, addig még csak 2 volt. És 3 volt, na mindegy. Ebből ki? Ja, 3 volt. Na mindegy, menjünk az elsőhöz. Mi itt a legközelebb van. Hú, mekkora rohadék. Hátultól érem ezeket, mondjuk már elég magasok. Megint ilyen szopatós lesz. Még körbe lesz véve az a szar. Hogy a faszomba fog oda lejutni, nem is értem. Alienek. Ilyen töltőbányászok adni. Ez az! Akkor ki tudom ezt is és ezt is fejleszteni. Itt meg jó lesz a fókusz. Az ilyen teleport. Hops. Jó, oké, ez faszom. Ja, mert... Ohó. Ez az a 7-es. Gondolom ez majd valamit csinál. Na. Most ez miért nem... ja, mert 10 másod... aha, oké. De oda hogy lehet lejutni, nem... bazd meg! Ez föltű. Ez az elég. Itt vagyok. Most már itt vagyok. Nem, mert nem sehol. Kipróbálom ezt. Ha. Nem, pont nem fogom kívül kipróbálni. Ez ilyen, nem tudom mi ez.
Oda ugyanolyan fog tudni menni valamiért. Fogalma sincs, basszus. Ops, bocs. Hogy lehet bejutni? Na mindig. Ez villámokat csapkod, vagy mi? Vannak mintálok. Hogy kéne? Ilyen? Már sok a választó. Szép. Baszki. Ez alattom már meg is vagy. Ez mit csinál is. Az előbb egy elmenekül, vagy hol van? Jaj, nem látom. Valamiért nem érzik ki a térképen. Gondolom, mert nekem vagyok. Na. És miért nem varázsolok? Szóval már is lőtt. A kurva anyád. Jó, vissza kell rázódnom, ez az alvás ez. Ez ilyen. Jó, itt van szembe. Jó, oké, megvan. Ezek valami vannak. Szegény pac megvan. De nézzük, bejövök és így... Ja, az élővilág, jó, én kerekelnek. Jó, múltkor nem lőttek meg. Jaj! Megint van ilyen hülyeség. Gyorsan benézem. Ja, ez volt a múltkor is ilyen. Védd meg azt a sok szart. Hát akkor megvegyük azt a sok szart. Mi a halál? Ez is ilyen poszt lesz, mint az első. Na, menj már. Ja, melyik hülyén ment le. Egy fordul. Jó, ezt gyorsan megcsinálhatok, jó az. Jó lenne most már odaérni, ezek oda-oda. Aha, eddig a szellemek vagy ezek a szerzetesek velem voltak. Display-esek nem voltak. Pain increased. 15, ezeket nem tudom fejleszteni. Aztán fire damage. Ice damage. Kirúgott a játékból, vagy mi? Nem mindegy. Ez meg villámsebzés. Most megint mindjárt szintet lépek. Gyorsan meg. Robbanj! Ne! Azt azért elúsztam, mint állok. Ugye nyugodtan állhatott, mint hogy semmi nem lenne. Most oda hogy, hogy így. Itt vagyok. Fú, mi a fasz. Ez nem, szerintem ez nem túl nagy. Akkor az ilyen bandit a király szuper. Homnak és tudtam a legtöbb villámot.
Kap. Szuper, ez sose jön be ez a varázslat, basszus. Hú, ez jó lesz így most. Ja, megfagy. Nem is tudom, mit néztem. Nem volt vészes, bár... mindegy. Tizenöt. Elég jól néz ki, de... egyszer lőjön már rendesen. Átütöttem a kapus, mi volt? Nem, egyik se kell, de most legyen ez. Most ettől boldogul. Basszus, itt egy csomó Auto Inventory pool. Na. Nem szagad a félház út közben. Meghallod? Már itt mi lesz? Már 33-szor beomlott ugyanaz a része az épületnek, de semmi van. Nem kritizálom a játékot. Mi? Basszus és nincs. Kurva anyán. Akkor veszünk egy 3-at. Jó. Szuper, abba sincs semmi. Ott mi volt? Door. Mindegyik ad ilyet? Ez nem kell, ez jön. Feladni az a kocsisokat. Jó, ott van jó. Nincs senki. Hát lesz baszolva. Ja, visszatem még ott. Ez micsoda? Jó, ez izélt. Ez adta azt a... Ez ilyen egy csajtolós fúsz. Szed. Vagy hát úgy lettem észre, hogy jól emlékszem. Ez szuper, csak nézd, hogy a faszig évek kívül. Ja, akkor most... Ja, oké. Egy az a telefon. Ha nem meg egy helybe teleportálnék, úgy kurva jó van. De most akkor... Mi akkor ezt? Nem lettek, az kész. 2 pont. Akkor egyik az ez lesz. A másik meg ez. Szerintem nem vagyok úgy elvarázsolódva, azt hittem jobbak lesznek. Fókusz, basszus, már hol van? Jó, az nincs messze. És az, hogy fog kijönni itt? Visszajött. Na, most már kíváncsi vagyok. Ez az? Kurva jó. Engineer nem is használhatom. Oh, de fasza. Kalender. Erre legalább jó az a varázslat. Azt is mindig mellé lövöm. Remélem ez se olyan nagy.
Jó, átvezettem véletlen. Mi ez a nagy szar? Egyet, hogy is se van. Szuper nagy meghalt. Mik ezek a kristályok? Semmit jó. Bent. Hoppá! Basszus félrenyomtam. Ez jól leégett. Ez durva volt. És még nincs vége. Sword, szuper. Csak pálcát nevet. Az igen. Én is villámozok egy picit, van baj? Na, csak gyere már hátrébb, te. Ez nem jó hátrébb, hogy nem van most. Anyád. Szuper. Ez is kész. Baszki. Abból is ilyen szuper. És itt hogy? Itt erre? Ott kell lemenni. Kurva anyád. Szuper. Az igen. Az mi? Az a Yeti? Jó, ez a spellek tetszik. Se mindegy. Vagy az, hogy lebasszom, azzal sérítő? De akkor miért fasznak lenne ott? Tehát, hogy miért maradna ott? Na. Gyere ide! Bazd meg, akkor dögöljön. Ez a jó pálca, basszus, miért az szavod? Ez a rosszabb. Ez a jobb. Mindegy, ez a jobb. Jó, és akkor ja. Sose fogom megszokni, hogy izé rákakattam el a pósra. Na, ez ennyi? Nincs is. Csáp Isten, hú basz, ennyi. Ezek itt meghaltak. Ó, hát ez nem meghal. Jajjaj. Nem beszéltem ebből a villámról. Ez nem is volt észre. Vagy még van? Értem, hogy bennem volt eddig olyan vészes. Kurva anyád. Gyakorlatilag a B-tervezem. Ez nem igazán hatja meg, csak ez arra annál inkább. Ez az. Fagdusz. De most mi hátrafelé? Azt hittem elhalt. De ennyire körül nem lehetett. Nem, megbaszhatja, de elég rendesen. Számozzon 10. Megtaláltam. Ezek mit? Jaj, a notesek.
Nem olvastam az elsőt. Nem az a második, vagy nem. Ez a második is itt szar. Jaj! Basszus, ide nem esnék le, az biztos. Kurva, de befostam azt, hogy felállt a szóra hátra. Na, ez a sárga, ez már remélem. Ez az. Basszus. És 17-es törelések én meg 15-es vagyok. Ez tűrhető. Ez jó. Ez jó. Szuper, és most oda le, hogy a fogok lejutni? Wow. Azt szépen fogom. Ó, basszus, ezt most láttam. Számos zombiz, csináljad. Ja, 16. Viszont csak egy van. Na, melyiket? Ezt már ezt ragadom. Ebből 20 vagy 10-et, majd egy veszik is. Oda... Jó a meglepetés eleje. De oda hogy? Fölkúrom rajtam van. Pedig oda kell menni. Hoppá! Hát még túl, csak arra. S egyik mind a 300. 90-62, akkor azt segít. Hoppá, hopp. És most boldog vagyok, hogy segítettem, de azért kapok valamit. De még egy kurva nagy területet, amit bejárhatok. Jaj! De azt hogy állítottam a megint át? Nem találsz el. Balfasz vagy. De... Fú, de fölkúrem ezen is van. Ezt mi volt? Most a bot, vagy mi az? Ó. De 3 fos már megint. Akkor jó lesz, ez szintén. Az meg ad egy küldetést, hihetetlen basszus mennyit. Csinálom, csak mit kell? Anyád! Lehet olyan dologba vágtam bele a fejszembe, hogy itt viszont. Ez itt mi? Ez itt mi? Oda még visszamegyek. Ezek a gétek? Fú, és ilyen mérgező szart jön ki. Itt is van. Golden Key. Basszus mennyi minden fos. Az hol a halál? Úristen, halálfaszán.
És egy 3-at kell, vagy 4-et? Egy pont nem írja, jó van. Szerintem ez az utolsó. El is remélem. Jó, szuper, vissza. Vissza oda, vissza. Jó van pontom, honnan van? Jó, fény vagy, nem, de nem szinte féltem. Fire damage, ice damage, vagy villám. Legyen villám. Legyen villám. Hoppá, de befostam. Basszus a hullától is. Szuper. 110, 101. Oj, miféle nyomok. És még a fémet is szuper. Ez viszont sokkal jobb. És akkor bele kéne rakni egy elektrik, 23. Az alapban milyen pálca így fölveszem. 10-es, akkor 10-es rakni bele. Ez már azért pálca. És akkor most hova? Ide. Ez itt még. Ó, baszki. Itt valami templom. Úristen, mennyi alien, gec! És még fölrobban. Hú. Mondjuk erre rá van írva, hogy explosion on that, de akkor is full gec, fölrobban. Jó, ezeket ott hagyom. Na. Irány le. Jó, ezt is megcsináltam. Hú, készül. Hú. És még ilyen kis törpeszarok is vannak. Úgy undorító. Jó, ott egy golden key. Most ez nem az a golden. Ez a golden chest. De most... Hú, ezek a bérgiliszták. Hú, gert. Ilyenek vannak amúgy bennetek is. De komolyan. Tényleg. Ez ilyen a bérgilisztán szerintem. Fok is itt belemászik a beletbe. És akkor egy nyam. Itt a ugas. Ez lófasz. Szuper, és akkor most annyit van a várban. Ez volt a quest, komolyan gec. Fú. Anyám. Azt hittem, hogy valami ilyen egész nagy térképet kell bejelni. Nem lehet megkülönböztetni. Ez ilyen robot. Vagy szerintem. 104, 108, 105. Jó, és azt a két szart lecserélem. Mondom, lecserélem. Ja, most mi volt? Fém vagy? Fém, ez fém volt. 21, ott ami messze vagyok. Akkor legyen ez a kéz. És nem adott többet, és akkor most oda mi mindig hogy megyek le? Itt volt az előbb valami teleport, azt nem tudom, hogy mi szerint nyílik ki. Ops, itt volt. Oké. Becsegek. Itt van ilyen 4 izé, és ezt nem tudom, hogy tudom. Hogy leírás hozzá nem kapunk, vagy... Járjuk a vidéket, aztán csak megtaláljuk. Megvan. Ez ilyen sok post, és tele vagyok. Ez marad, ez a felső sor, ez marad.
Ez oké. Mennyi fossi az is Isten. Nem kellett volna, de most mindegy. Ez az gyorsan vagyok, mint állat. Na, pussá. Erre jártam még. Hobban még. Mit se érik a... Jó. Ez itt felderítve. Basszus, itt már majdnem végig vittem a pályát. Jó. És itt. Hoppá. Ez valami teljesen más helyszín? Fúj! Tudjátok? Mind. Itt sokan voltak. Fúj! Kurva! Távozz tőlem, sátán! Most ez boss? Azt hittem, hogy ilyen néző, csak kieskedés kaptál a anyád! Te kurva ronda! Szegény köcsög! Ja, most tudok jönni, jó van. Akkor nem akkor már befelé? Befelé? Fú, szegény ember. Fú, basszus, mennyien vannak. Amúgy ez az a vezető tényleg, hogy a bélgilisztásokat ők így fognak kinni, a szájukon fog kijönni ez a bélgilisztás. Fú, geci. Belegondolni is szab. Ennyi volt, ennyi volt, ennyi volt. És akkor most merre tovább? Mondjuk itt középen sok minden nem néztem meg. Ezeket szerettem valamiért úgy távol állok tőle. Abszolút egy zó lesz. Most csak ez az egy cucca van, de akkor is visszaküldem. És... hoppá, itt van. Ebből hozzon 3-at. Így. Mit csinál? Miért? Mit csinál? Szóval... mindegy, engem ott nem zavart, csak... ezek a szegény passzisok voltak. Átja! Erre is van valami. Living Service kell. Lehet nem kellett volna megtudni, hogy itt mi van. Nem találom el, vagy mi van? Mi az? Szavaz. Kipróbáljuk. No, nyertem. Basszus, ez nem az igazi. És akkor most, ha visszamegyek, kész. Nem tudom, 2 boss megöltem. Úgy hát ilyen, nem tudom, ilyen mini boss. Takarodj már! Én nem akarok így felébredni, tehát hogy így ég a lakás, egy köcsög meg úgy fölgyújtotta, és így... ha kimegyek, akkor megöl, ha meg nem maradok, akkor meg fölgyulladok. Tehát kurvára mindegy, hogy most hogy halok meg, nem? Fú, baszki. Nem tudtam ezt a dinamitet, az a köcsög végre visszahozza, vagy hát hozza. Ó, gyere már vissza. Pók lett, szuper. Itt ez a köcsög dinamit, csak nem tudom.
Jó, az így is, oké, értem. És akkor kijön belőle a sok szélközül, jó tudsz. Abszolút megéri. Nem akarsz elpecsölni. Még ebből, amiket ugye laksz, azokból vissza is hát hülye halára. Mármint, hogy a dinamitnak az ára. Más is tudom, mit mondok. De azt hogy ment oda föl? Hogy ment az oda föl? Hol? Ja, itt? Vagy nem itt? Voltam már? De nem voltam. Mindegy, én nem fogok elmenni oda. Elég rondán néz ki nélkülem is az a hely. Mondjuk az Isten! Basszus, de jó. Szép. És megnézem azt a szart. De ez nem voltam még le, nem mindegy. Nem itt kellett. Na mindegy, nem tudom már. Itt vagy ott, szerintem. És följebb kellett menni? Teljesen el vagyok tévedve. Kurva megy ez a hülye map és... Mit tettem meg azt a köcséget és most itt lejjel? Szerintem lejjel. Viszont szerintem lassan befejezem ezt a részt. Nem is találom azt, hogy... Jó, oké, és akkor itt kell itt feltenni. Itt? Meg itt. Még egy... itt. Megvan. És ugyanúgy egyel sem tudok többet kipipálni. Most akkor mi van? Lefelé nem tudok menni. Oké, rájöttem, hogy mi volt. És fogalmas, és hogy lehet oda lemenni? Biztos, hogy ez a teleport kell hozzá, úgyhogy én ezt szerintem gyorsan kiírtam. Vagy ha már voltam ment... Nem voltam ment. Így most lemegyek, megnézem mi folyik itt. Na, ezt túl gyorsan betöltöttem. Az ott kicsoda? Vagy mi vagy te? Barát vagy ellenség? Naplós. Most mit kezdjek a naplóval? Zárt. Na, oké, záróan. Rájöttem, baszki. Milyen óriás tarantula lett a izé. Ott van valaki. Mit csinál? Hú, azt a kurva! De befostam! A kurva anyám! Szétbaszom a fejedet! Befostam miattad, te! Légy átkozott, te! De befostam! Azt a picsa! Ráküldöm, mondom, mi van az alaprószerrel? Hát mondom, hogy alien. Hoppá. Ez mi ez? Mi van? Én nem tudok megtámadni. Barátság? Most nem fogtam be annyira. Hú, de az jó annak, mint állat. De ez így befosított volna, biztos vagyok benne. Öld már meg! És itt sem volt semmi. Jó note. De ezt nem tudom begyűjteni, basszus. Megint úgy nyomtam. Ott van valaki. Halló? Ne. Fingom sincs merre kell menni, basszot. Mondjuk van valami út. Följebb.
Jaj. Az egészet bejártam lassan. Úgy fel, de... Hát nagyjából jó lesz. Ez az az út, amit én nem fedeztem fel. Hogy a halálba lehet oda lemenni? Ez a nap kérdése. Erre is van egy-két, vagy itt is. Ezt meg itt megnézem. Jó, itt nem hiszem, hogy csak minden lesz. Ugye 105-es. Szuper! És most ha emiatt nem nyílkedik ez a szar, egy nagy baj kapok. Hogy elkerüljem az oda-vissza mászkálást. Tudom, hogy kurva élet. Én megnézem, itt mi van fent. Csápista. Igen, ezt nem szeretem, de valahogy. Basszus, eddig nem lehet őket lőni. Na, most már gyere már. Most már ne gyere. Tegyem a szádba. Koncert tudtam menekülni. Ó, azt az egy szart nem bírtad volna fölvenni. Na, most már jó. Ott is van valami még arra felé. Ja, sok jó. Most. Na. És nem akarom találni ezt. Oh! Na jó, akkor most már eladok mindent. Tehát mi van? Jó, mindegy. Nem kell... Ez jöttem el, ezért jöttem el, mert mi másért jöttem. Hopp, itt mi van? Még talán van valaki. Kurva ládáért jöttem fel idáig. Ki meg is támad. Hoppá, nem ezt akartam. Ötletem nincs. Hoppá. Az egész mapot bejártam. Itt van még valami, meg itt egy picik, amit még nem jártam be, de nem hiszem, hogy ezen múlna. De akkor a játék is bekaphatja ezen múlni. Isten, hogy ide állok? Nem, mint hogy ez egy teleport lenne, de akkor se. Ezt a szartot gyorsan megnézem, hogy hát ha van valami közel ahhoz, hogy én most még nem tudok tovább menni. Vagy itt esetleg? Itt is csak ennyi van, itt van tovább is. Itt van tovább. Most... Na ne. Ez egy kurvára paraszthúzás volt a játéktól. Tehát az, hogy a fél város vagy mi a fasz, ez fél mapot bejártam. Tehát fél mapot bejártam arra, hogy azért, hogy megpróbáljam ezt a szar lejáratot, hogy esetleg valami közel legyen az egészhez, valaminek, nem tudom. És közben ott van az a basszásnyi, nézzétek meg milyen picike. De most nem látszik.
Ott van, azok is passzás, izé. Nem, ott, még annyi se. Ezt hívják úgy, hogy küldjük fel a Martint című játék. Az igen. Megvan! Ó, siker! Na, hányastól hányasig lehet? Már 17-es vagyok. 16-17, már túl is lőttem a koromot. Akkor irány lefelé, de már csak a következő. Szóval majd csak a következő részben. Köszönöm, hogy megnéztél, szia!